Na, csak működik még a régi hagyományos is, bár nem a nagyjából. Kicsit már meg is tépázta ezt a gumit. Ilyen régi, jól megszokott legendzsig, 4-es 4 grammos, és rajta a kis 2-es twister, esti szösszenet. Bár most már egyre alacsonyabb itt a vízünk, sőt, elég aggasztó a vízállás és a víz, de még egy csuka csak van itt. Április van, és már áprilisban ez a vízállás, hát szó-szó, de aggasztó. Följebb megyek egy kicsit, aztán megnézzük, hogy mi van itt még. Volt egy igazán jó kapásom, hát ez úgy néz ki, lerázta magát róla. Tehát az előző csuka után sajnos de kijelenthető, hogy hát ez kritikusan alacsony itt a vízünk, és ugye a Jóisten tudja, hogy mi lesz itt ugye ezzel az agyvával a nyárra, mert ha már most ennyire rossz vízhelyzetek és helyzetek vannak, akkor ugye kérdéses, hogy ugyan, de hogy mi marad belőle ugye nyárra. Tehát tavalyi áradás, tavaly ilyenkor volt áradás is ugye, és ugye az azért sokat segített itt a dolgokon, de utána ugye nyáron azt láttátok, hogy sok felvétel volt, hogy hát ugye olyan kritikus vízes állapotok voltak, hogy ihaj, de kíváncsi leszek, hogy az idei év mit hoz, de beszéltem pár ismerősömmel, és úgy néz ki, hogy nem sok jó. Szóval kérdéses lesz ugye ez az év, hogy mi lesz ezzel a hát sokunk kedvenc kis folyójával, mert azért én is igazán kedveltem itt az agyvai pergetést. Ősszel, télen, nyáron, tavasszal, mert főleg itt ugye az áradások véget ugye ez az első szakasz azért ténylegesen színes arcát és színes színfoltját tudta adni az agyvának. Itt aztán ténylegesen a harcsától kezdve domi jász, sügér, ponty, jászkeszeg, márna, ez a minden is volt fogható. Ugye régen, tavaly előtt még. Tavaly év is már azért annyira nem volt extra. Mióta videózok, bele-bele lehetett nyúlni halakba, de azért már az se volt az az állapot, ez a tavalyi év is, ami a régi arca volt ennek a víznek, mert azért volt ennek sokkal-sokkal jobb arca, amikor ténylegesen brutál pecák voltak, akár csukára, sőt, leginkább csukára. Mert azért régen kanállal, ha kijött az ember, vagy akár egy villantóval is, tényleg egy áprilisban, ugye a tilalom végén, azért, hát na, csukafogás nélkül nehezen mentünk haza, meg tényleg lehetett szép csukákba is bele nyúlni, akár ilyen 4-5 kilósakba is, ami azért már a tavalyi száraz évek után annyira már nem volt. Hát most megszokott, mondjuk így. Sőt, még szerintem 3 vagy 4 éve, amikor volt egy jó áradás, még a Bélával filmet is csináltunk, ott a Vasúti híd környékén, ott is tényleg jó csukákba, akkor még ugye 4 éve volt egy jó áradás, és akkor ténylegesen nagyon-nagyon szép ilyen
3-as, 4-es csukákba is bele lehetett nyúlni. Tavaly már nagyon rapszódikus volt. Idei évben egy normálisabbat fogtam ténylegesen. A többi az már ilyen picike volt. Szóval nagyon megváltozott itt a fauna. A halfauna. Kritikus év lesz ez. Főleg ha nyáron még rosszabb lesz, ugye, mint tavaly. Hát nem egyszerű itt a helyzete ezeknek a kis folyóknak, hogy a víz után pótlás véget. Ugye egy előző adásban, amikor voltam fentebb UL-ezni, akkor ugye mutattam is azt a új kőgátat. Azért lettek ilyen képződmények, de azért ez nem hoz megoldást itt a problémára. Meg ugye a süllő is ugye eltűnt, én azt mondom, a vízből. Nagyon érdekes változások mentek itt végbe. Negatív irányba. Na de majd jön a kumság. Aztán hát ha ott jobbak lesznek az eredmények, meg tényleg a lehetőségek. Azt kell mondani, hogy a lehetőségek, hogy a tavaly is a kumságira átkényszerülés volt, ugye nálam is, meg sokunknál, ismerőseimnél is a helyzet, mert ugye a helyi vizek hát majdnem, hogy kiapadtak, kiszikkadtak, kiszáradtak, és mondom, a kunságira kellett menni csukázni, süllőzni, és még balinozni is, mert itt a helyi vizekben a balin se volt annyira hűha. Szóval ja, rapszódikus itt a sztori. Amit az a kis csuka volt eddig. Az előbb egy jó fejrázós sztorival elmehetett még egy csuka. Van itt még ez a 2 spot, azt megdobom. Aztán itt ez a napvégi összenet, ennyi volt. Nagyon érdekes ténylegesen, hogy a sücik mintha kihaltak volna itt az agyvából. Tavaly ezt mondtam a csukára. Érdekes sztori ez. Hát na, így változik itt a helyzet. Mint egy 4 grammos fejem van most egy ilyen 2-es twisterem. Ez a régi sztori. Itt a Menstől, amit ugye régi videókban rengeteget használtam. És tényleg azzal mindent is fogtam, ezzel a kis Mensszel. Ugye ez egy jól bevált sztori. Főleg ezzel a 4 grammos Legend Jiggel párosítva. Én ezt nagyon-nagyon sokat használtam. PM-feles fluoró, meg itt a detektor pálca, amit most lehoztam. Aztán megpróbáljuk a lehetetlent. Itt ebben a esti pecában. Mondom, lehet itt még meglepetés, ilyen bónuszcsuka, de sok mindenre már nem számoltak. Na, megnézem még azt a kövi helyet ott a fánál, aztán lassan rám is esteledik. Mondom, amit bánok itt legjobban, tényleg az áradás kihagyása véget, ugye az a harcsázás. De tavaly az hát relatíve jó volt itt a Tiszán, és azért bele lehetett nyúlni egy pár hareszba. Na, felmászok itt a hegyen, aztán nézzük meg még azt a 2 spotot. Hát így nézünk ki Zagyva fronton. Itt a belvárosban. Ki van a kövezés. Azért mondtam a videó elején is, hogy sajnálom, ez már egyre neccesebb sztori lesz. És akkor mi lesz itt majd júliusban? Hát majd kiderül. Talán itt van még egy spot. Vagy ha egy picit lejjebb megyek.
Talán még itt van egy kicsit mélyebb rész. Aztán hát, hogyha alapon beesik valami. Na. Nem érdekes, mert ugye itt azért zúg lefele a víz, ez a 4 g kell, hogy ugye tudjam rendesen rakni az aljára ezt a kis dzsiget ezzel a twisterrel. Szóval kell ide ez a 4 g. A fenti részeken ugye én is ilyen 1-1,5 grammal szoktam dzsigezni, ugye amit csináltam ugye tantával, stb. Meg itt is voltam egy pár hete a szezon kezdetekor, ugye akkor is valami brutál kis fejjel, ugye a tanta lebegését kihasználva próbáltam itt becsapni a halakat, de most ugye már megváltozott a víz, és ahhoz képest ugye gyorsabb egy kicsit a sodrás. Wobblerezném én még hidegnek titulálom ezt, szóval egyelőre emiatt vannak még itt nagyon a plastikcsarik. Talán most már majd elő jönnek a fémek, meg a vasak, de itt a vegyes állomány véget ugye, mint a régi időkben is, a plastikot jobban erőltetem. Aztán kérdés, hogy van-e még értelme. Valamennyi hal azért mozog, ilyen keszeg meg ilyen táplálékhal, szóval annyira nem kritikus a sztori, hogy teljesen 0-0 és le van fertőzve és nincs benne hal, de tényleg a régi fényében már nincs az agyvánk. Meglássuk, mi lesz ezzel nyárra. Ja. Hát ugye az ívások, áradások és tényleg az áradásoknak az ivadék mennyisége, meg tényleg az ívás maradt el most már talán 3 éve, és ugye ez hiányzik nagyon ebből a sztoriból. De ugye a Tiszán is pont ez a ívás időszakában marad el az áradás, és emiatt ugye a kubikok, stb. Sincsenek már úgy feltöltve, mint régen. Ugye ebben a megyében most ez a sztori, meg amiről én tudok, ugye itt ez a sztori. A Dunán ott volt egy áradás, ugye abban benne is voltunk ott a süllőzés végén a Bélával. Ott talán egy fokkal jobb a helyzet, mi azt tapasztaltuk. De itt a Tisza és környéke az hívásügyileg hát nem az igazi. No, ez most ilyen rapszodikus, panaszkodós adás lett itt az agyván. Hát ha lesz itt még a közeljövőben pozitívabb peca, jobb halakkal, aztán tudok itt mutatni valami jobb fényű adást. Szerintem lesz itt majd ilyen kunsági sneci ívás, az tervemben van, ott egy kicsit ilyen extra kivitellem is. Hanem itt a küszhívással egybekötve, ha tervezek majd a kunságira menni, lehet, hogy még majd ilyen élőhalas megoldással is próbálkozok. Aztán meglássuk, hogy mire lesz idő, meg hogy jön ki a lépés. Mondom, ami itt a közeljövőben még várható, az lehet, hogy Deseda. Lehet, hogy újra, ugye tavaly kimaradt az OB, és idén az újra fog jönni. Meglátjuk, még sok mindent hozhat a jövő.
aztán meglássuk. Na, hát köszi a figyelmet. Bár itt ez annyira most nem volt pozitív adás. A kövőben találkozunk, az pozitívabb lesz majd. Sziasztok!